Üdvözlöm a kedves hallgatókat, ez itt a Lélek Jelenlét harmadik adása, Samuerdélyi Erzsébet vagyok. A mai adásban egy meditációt fogunk elvégezni, a tudatosság szívmező meditációt, mely az előző adás folytatása, melyben a tudatosság vagy a kereső ember címmel Posgai Évával beszélgettem. Ez a meditáció segít megtalálni azt a bizonyos tudatosságot, amelyről szó volt az előző adásban. Akkor most kérlek, helyezkedjetek el kényelmesen, és élvezzétek a meditációt. Azt mindenképpen szeretném elmondani, hogy ezt a meditációt mindenki csak saját felelősségére végezze. Tehát akkor induljon a meditáció. Helyezkedj el kényelmesen, kérlek, csukd le a szemed, és vegyél egy mély levegőt. Most lazítsd el a testedet, először a lábujjaid, lábfejed, bokák, lábszárak, térdek, combok, csípő és medence, mellkas, hát. Engedd meg a gerincednek és a gerinced körüli izmoknak, hogy felvegyék azt a normális állapotot, amiben elegendő mértékben tartják a testedet. Lazítsd el a karjaidat, nyakadat, legvégül a fejedet és az arcizmokat. Most belépünk a szív mezőjébe. Védj egy mély levegőt, és miután kifújtad, egy pár másodpercig ne vegyél újra levegőt. Ez segít beleolvadni a szív mezejébe. Szó szerint érezheted, amint a tudatod lemegy a szíved környékére. A szív morfogenetikus mezeje a legerősebb átalakító erő, most ezzel dolgozunk. Ebből a belső tudati térből szemlélődj. Először érezd a bőrödet közvetlenül érintő levegőt, érezd, ahogyan hozzáér a bőrödhöz. Most menjünk lassan, egyre beljebb. Szemléld meg belülről a testedet, érezd, ahogyan száguld a vér az ereidben, ahogyan a húsod kapcsolódik a csontjaidhoz. Csak figyeld meg, ahogyan a tüdődbe kerül a levegő. Ki és be. Le és fel, ahogyan mozog a mellkasod. Most nézzük meg a gondolataidat. Csak figyeld, ahogyan jönnek. Figyeld meg ebből a belső tudati térből, és engedd tovább őket. Ne címkézd, ne azonosulj vele, csak engedd tovább suhanni. Most a gondolatokhoz kapcsolt érzelmeket figyeld meg. Valahol a testedben érzed is az érzelmeket. Azokat, amelyeket a gondolatok hoztak létre. Az érzelmeket se címkézd, és ne azonosulj velük. Ezek energiák, engedd, hogy tegyék a dolgukat, vagyis elérkezzenek, és tovább haladjanak. Amikor érzed az általuk kiváltott érzetet a testedben, azt is csak figyeld meg, és engedd útjára. Engedd el a testedben lévő feszültséget, nyomást, szúrást. Minden címkézés nélkül csak hagyd elmenni őket. Most keressük meg, immáron tudatosan, a benned mélyen szunnyadó negatív személyiségazonosulásokat. Legyen ez az elégtelen én, a sikertelen, a szerethetetlen én,
a szegény én, a pár nélküli én, a hitetlen én, a kételkedő én. Mindenkinek a szívmezeje megmutatja mi, vagy mik azok a legfontosabb negatív személyiségazonosulások, amelyek gátolnak, akadályoznak életedben, mert egyszer is akár elhitted létezésüket. Most ezeket az érzéseket a szívmezőben átalakítjuk, legyenek azok akár előző életből, akár ebben az életben, akár genetikusan hozod, akár valamilyen csoport vagy egyéni feladat. Most, amikor tudatosan a szív morfomezejében tudatos megfigyelőként szemléled ezeket a negatív érzéseket, akkor a tudat egyetlen, a tűhegyénél is kisebb pontba összpontosítja ezeket, és amint te, a tudatos megfigyelő innen a szívmezőből rájuk nézel, megfigyeled őket, azonnal átváltoznak, transformálódnak olyanná, amilyennek te választottad. A szívmező, a nagy átalakító képes ezeket átalakítani, és feltölteni a helyüket pozitív személyiségazonosulással és szeretettel. Ehhez előbb engedélyt kell kérned a saját felsőbb énettől, hisz mindig van választásod. Ha ezt választod, akkor most a szívmező átalakítja, és betölti pozitívummal a negatív helyeket. Most innen, a szívmezőből, immáron tudatosan csatlakozzunk az univerzumhoz. Most, hogy itt vagy a szív morfomezejében, érezd a mező határait. Koncentrálj a mezőre, annak szélére. Amint koncentrációd megerősödik, érzed, hogy ez a mező kitágul, és egybeér előbb a szobában lévők szívmezejével, vagy összeforr az egész univerzummal. Érezd a teremtő erőt, a nyugalmat, hogy sosem vagy egyedül. Az univerzum igazi valóságában mutatkozik meg neked, itt, a tudatosság szintjén. Most visszatérünk, védj egy mély levegőt, mozgasd meg az ujjaidat, és nyisd ki a szemed. Ide a szívmezőbe az elején elvégzett gyakorlattal, vagyis azzal, hogy veszel egy mély levegőt, kifújod, és néhány másodpercig nem veszel újra levegőt, mindig lemehetsz. Ez mindig lehet neked a megnyugvás szigete, innen mindig megfigyelőként tekinthetsz mindenre, és így gyakorolhatod a tudatosságot. Remélem tetszett a meditációnk, amennyiben igen, ezt a meditációt bármikor elvégezhetitek. A következő adás témája a 10 milliószoros napmeditáció lesz, mivel hogy most 26-án szombaton lesz egy 10 milliószoros nap, amelyről egy néhány szót fogok beszélni a műsorban, és benne lesz a 10 milliószoros meditáció is. Örülök, ha velem voltatok, találkozunk a következő műsorban.